Egy filmsorozatot indítunk, amelyben szeretném megmutatni azt, hogy hogyan kell hímes tojásokat készíteni. Ez több részből fog állni, ebben a részben pedig azt fogjuk megnézni, hogy hogyan kell előkészíteni a tojást, hogyan kell kifújni és kitisztítani. Azt fogjuk most látni, hogy egy lyukat készítek a tojásra, és majd a tojás ezen a lukon keresztül kerül kifújásra. A luk elkészítéséhez egy egyszerű 2,5-es fúrófejet fogok használni. Egyszerűen csak odaillesztem, ahova majd a lyukat szeretném, és körkörös mozdulatokkal elkezdem a lyukat elkészíteni. Picit próbálom rá is nyomni. Igen, már is megkapta a tojás héjat. Kicsit tovább kell pörgetni, hogy át tudjuk ütni. Még nem ment át a héjom. Most sikerült a héjat áttörnöm a fúrófejjel. És hogyha pedig már megvan a luk, akkor már csak a beltartalmat kell kiszedni. Ezt ezzel a fecskendővel fogom elkészíteni. Itt látható, hogy kicsit be is görbítettem a tűjét, hogy ezáltal könnyebb legyen számunkra a kifújás. Belehelyezem a tűt az imént elkészített lukba, és elkezdem belefecskendezni a levegőt, és ezáltal látható, hogy a fehérje már el is kezd kifolyni a tojásból. Figyelni kell arra, hogy ne nyomjuk bele túl gyorsan a levegőt, nehogy szétrobbanjon a héja a túl nagy feszültségtől. Jó, most, hogy minden kijött belőle, most a következő lépés az, hogy kitisztítsuk a héjnak a belsejét. A tisztításhoz egy melegvizes és egy hidegvizes poharat teszek magam elé. A tojást egészen egyszerűen belenyomom a melegvizes pohárba, és látszik is, hogy még ami esetleg benne maradt kicsi sárgája, az ilyenkor nagyon szépen kijön. Ugyanezt a műveletet a hidegvizes pohárral fogjuk megcsinálni. Most ezáltal, hogy a hideg vízbe nyomom, most le fog hűlni a héj, illetve a benne lévő levegő. Ennyi volt a héjnak a kitisztítása. Szépen megtörlöm, hagyom egy kicsit száradni, és utána a következő részben megtekintjük azt, hogy hogyan kell a tojásra néviasszal mintákat készíteni.